A szállást kérő róka. Egyszer egy vén róka nagyon megéhezett egy kis pecsenyére. Fogott hát egy üres zsákot, a hóna alá csapta, és elindult vele világgá. Mendegélt, míg estére egy gazdaember házához nem ért. Bekopogott, és amikor megkérdezték, hogy ki az, hát így felelt. Szegény utasember vagyok, s éjjeli szállást kérnék, hogyha megszánnának. Jó szívű ember volt a gazda is, meg a felesége is. Megszánták a szegény utast, beengedték, vacsorával is megkínálták. A róka megköszönte, szerényen a padra kuporodott, a zsákját pedig a pad alá tette. Mielőtt lefeküdtek, azt mondja a gazdának. Jaj, gazduram, nem jár itt a ház körül valami tolvaj? Ebben a zsákban egy szép nagy kakas van. Nem szeretném, ha elveszne. Sose búsulj, rókakoma, az én házamból még nem veszett el semmi. Csak aludj nyugodtan, biztatta a gazda, és még mosolygott is, hogy a róka félti a kakasát. Persze, hogy a zsákban semmi sem volt, hanem azért, mikor fölébredtek, a róka jajgatni kezdett. Jaj, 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 valaki ellopta az én drága kakasomat! Csitították, hogy dehogy lopták el, már ugyan kilopta volna el. Talán elbújt a szobában valahova. Keresték mindenfelé, de sehol sem találták. Szörnyen szégyelte magát a gazda, hogy éppen az ő házában tűnt el a rókának valamije, de megsajnálta is szegényt, hogy olyan keservesen sírdogál. Mi más tehetett volna, adott egy szép nagy kakast a rókának, hogy ne sírjon úgy, most már menjen tovább békével. El is ment a róka nagy örömmel. Ment a kakassal egész nap, este pedig megint bekopogtatott valahova. Itt is jó emberek laktak, akik szívesen látták. Amikor le akartak feküdni, a róka ismét körülnézett a szobában, mintha tolvajok után kutatna, majd így szólt a gazdához. Tudja meg, gazduram, hogy egy szép, kövér lúd van a zsákomban. Jaj, ha azt ellopná valaki! Nem lopja ezt nálam el senki, csak feküdj le és aludj nyugodtan, mondta a gazda. Hanem hát a róka csak azt várta, hogy mindenki elaludjon. Akkor szépen kivette a zsákból. No, ugyan mi is volt a zsákban? Hát bizony a kakas volt, semmi más. Kivette a kakast, és úgy megette, hogy még egy tolla sem maradt. Hely, de aztán reggel rá is kezdett megint a siránkozásra. Jaj, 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 valaki ellopta az én drága szép ludamat. Keresték ezt is mindenfelé, és mikor végül nem találták sehol, a gazda adott neki egy jó kövér ludat, csak ne sírjon és ne panaszkodjon, hogy nála elveszett valamije. Ment tovább a róka a kövér luddal, és úgy örült, hogy majd kiugrott a bőréből. Az úton 10-szer is kibontotta a zsákot, hogy megnézze, benne van-e még a lúd. Így mendegélt, míg estére ismét egy házhoz ért. Itt is kopogtatott, beeresztették, de mielőtt lefeküdtek, megint így szólt a gazdához. Ide tettem a zsákomat a pad alá, mégsem merek nyugodtan aludni, mert tudja meg, gazduram, hogy egy szép, kövér malac van benne. Csak aludj nyugodtan, biztatta a gazda. Akármi is van a zsákodban, az én házamban nem lesz semmi baja. Hát a gazda ugyan nem jól gondolta, mert alig, hogy elaludtak, a róka úgy fölfalta a kövér ludat, hogy se tolla, se csontja, se egy darabkája nem maradt, hanem rá is kezdte már hajnalban a nagy siránkozást. Jaj, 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 valaki ellopta az én drága szép malacomat! Hiába csitították, hiába vigasztalták, s hiába is keresték a malacot mindenfelé. Itt sem maradt más hátra, a gazda végül is adott a rókának egy szép, kövér malacot. No, most volt csak nagy örömben a róka, mikor kiért az országútra, s a zsákot kibontotta. Soha sem látott még ilyen szép malacot. Ebből lesz szám csak jó ízű pecsenye? Mendegélt egész nap, s estére megint csak bekopogtatott egy gazda házához. Beeresztették, s itt is ugyanazt mondta, mielőtt lefeküdtek. Gazduram, jól vigyázzon ám éjjel a tolvajokra, hogy el ne lophassák az én szép kövér disznómat, ami ebben a zsákban van.
Oda néz a gazda, hát látja, hogy a zsákban nem férne el egy kövér disznó, de meg hallotta is, ott csak kismalac visít ki belőle. No, de azért nem szólt semmit, csak elaludtak szépen. De nem aludtám el a róka, megette a malacot szőröstül, bőröstül, s alig hogy pitymallott, már el is kezdte a jajgatást. Jaj, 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 valaki ellopta az én drága szép disznómat! A gazda mindjárt rájött a turpisságra, de azért tette magát, mintha sajnálkoznék. Így szól a rókához. Jaj, csak ne búsulj, és ne kiabáld tele a falut, inkább 2 adok az egy kövér disznót helyett. Add ide a zsákot, hogy odakint tegyem bele őket. Kiment a gazda a róka zsákjával. Volt neki 2 mérges kopókutyája. Éppen jó éhesek voltak. Ezeket bedugta a róka zsákjába, jól bekötötte, aztán a rókának adta, hogy igyekezzék a faluból kifele. Nem kellett a rókának 2-szer sem mondani. Most vitte csak nagy örömmel a zsákot, s már előre nyalta a száját a jó zsíros lakomára. Alig várta, hogy kijusson a faluból az országútra. Kibontotta a zsákot, hogy megnézze a 2 disznót. Hát, amint bontja, ugyan mi ugrik ki belőle? A kopókutyák! Nosza, szaladóra fogta rókakoma a dolgot, nem kellett már neki disznópecsenye, csak a bőrét megmenthesse. Hanem hiába szaladt, mert a 2 kopókutya utolérte, és szétszaggatta. Ha a rókát a kutyák szét nem tépték volna, az én mesém is tovább tartott volna.